Na, kezdjük is el. De gyorsan váltottam rögtön. Sziasztok, én Surányi Alexa vagyok. Lelepleztem már a következő szlájdomat. Nekem van 2 kisfiam, Londonban élek. Én otthon Pesten és Londonban is adótanácsadó voltam, vagyok, viszont már 5 éve, hogy találkoztam ezzel az üzleti lehetőséggel, amivel az elején nagyon-nagyon szkeptikus voltam, az az igazság. Mikor barátnőm azt mondta, amikor volt egy 6 hónapos kisbabám, hogy ez nekem mennyire jó lenne, és mindig is mondtam neki, hogy én szeretnék több időt maradni, mint amennyit lehet azt a 12 hónapot a kicsivel otthon. Azt mondtam, hogy nem, nincs itthon senkim, a gyerekem, rengeteg munkám van, amúgy is vissza kell menni, stb. Viszont egyre jobban közeledett az az idő, amikor visszamentem, sőt visszamentem, nem tetszett, amilyen volt, hogy mennyire nem láttam a kisfiamat, úgyhogy egy idő után nyitottam e felé, és az az igazság, hogy nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy nyitottam rá, mert akkor vettem észre, és láttam azt, hogy ez tényleg mennyire meg tudja nekem tényleg adni azt a célt, hogy el tudja mérni azt, hogy több szabadidőm legyen. És 3 éve most már kizárólag ezzel foglalkozom, ott hagytam a munkámat, ugye már egy másik kisfiam is van, és én ezért mondom most, hogy kérlek titeket, hogy a következő pár percben, 10-15 percben tegyétek fel az összes kétségeiteket, és nyissátok ki egy picit egy elméteket, engedjétek szabadjára a fantáziátokat, hogy mi lenne, hogyha az, amiről most mesélni fogok, nektek az rólatok szólna. Jó, mert sosem tudjátok, hogy mi az, amit tud nektek adni. Mire vágysz, mi az, amit keresel? Ha itt vagy és hallgatod ezt a prezit, akkor tudni, hogy valamit keresel. Vagy egy kiegészítő jövedelmet, vagy mindig is egy saját vállalkozást szerettél volna, csak még nem tudod, hogy mi az a termék, amivel el kellene indulni. Lehet, hogy több időre vágysz, mint én vágytam. Lehet, hogy csak egy pozitív környezetre, valami, ami a sajátod. Mindenkinek más a motivációja, de itt mindenki meg tudja találni azt, ami számára a legfontosabb. A vállalatnak a víziója, rakjam magamat, hogy lássátok is, az, hogy a világ vezető lehetőség platformjának lenni. Ez azt jelenti, hogy a legjobb lehetőséget akarja adni az embereknek, hogy dolgozzanak vele, érvényesüljenek, és hogy a lehető legjobb termékeket is a fogyasztóinak, azaz nekünk. Na most a trendek irányítják a jövőt. A trendek, amikor ezt mondom, akkor nem divatra gondolok, ami egyik napról a másikra az változik, hol ez, hol az a divat, hanem a trend az egy olyan irányvonal számomra, ami meghatározza és befolyásolja a jövőt, de már a jelenünket is. Az egyik ilyen az egészségmegőrzés. Az egészség a legfontosabb dolog a világon, ezt hát a legutóbbi az időszakban is ugye tudjuk. A társadalom az öregszik, az embereknek fontos, hogy legyen energiájuk, jól érezzék magukat a bőrükben, fiatalosak maradjanak, de már a fiataloknak is a fiatalság megőrzés, a sportolás, tehát minden ebbe az irányba megy, és ez az az iparág, ami a bőrápolás, szépségápolás, anti-aging, egészségmegőrzés, ami egy olyan iparág, amire nem hat a válság, hiszen most is csak felfelé ível, erre mindig van kereslet. Az, hogy manapság már otthonról tudunk dolgozni, nem kell bemenni feltétlenül egy bizonyos munkahelyre, hogy át tudjuk végezni a munkánkat, az már szinte alap. Aki eddig bent is dolgozott, és nem szerette az otthoni home office-t, úgymond, most azok is otthonról dolgoznak körülbelül. És meg lehet oldani, úgyhogy az emberek hozzászoktak ahhoz, hogy kötetlenül, rugalmasan dolgozzanak úgy, hogyha lehetőségeket is néznek, akkor ezek nagyon-nagyon fontos dolgok, hogy a meglévő munka a család mellé könnyen beilleszthető legyen az a lehetőség, amivel mondjuk több lábon állnának. Ez mindez elképzelhetetlen a technológia és a közösségi média nélkül. Rengeteg applikáció van, közösségi média, amivel tartjuk a kapcsolatot, nem csak a privát életben, de most már a munkahelyen is gyakorlatilag. A fenntarthatóság és a környezetre való figyelem, a környezettudatosság, az pedig olyan alapvető dolog manapság minden cégnek, minden egyénnek az életében, hogy ez nem is érdemes tovább tiszázni, de mindjárt megmutatom, hogy nálunk ez hogy néz ki ez a dolog. Az üzleti partnerünk a Nu Skin Enterprise 84-ben alapult, és mára ez egy New York-i tőzsdén bejegyzett cég. Ez csupán annyit jelent, hogy minden, amit mondok, ez utána járható, hogyha szeretnéd, akkor lehetsz részese is, részvényt lehet venni a Nu Skin cégből a tőzsdén.
közel 50 országban van jelen, és a stabilitását csak hogy elmondjam, hogy egyrészt amellett, hogy 50 országban van jelen, ezért nincsen egy országhoz és ahhoz a gazdasági állapotokhoz nagyon szorítkozva, hanem tényleg diversifikált a portfólió, úgymond. Nem ez az első világválság, amit túlélt, és pozitívan jött ki belőle. Itt van az a bizonyos dolog, amit mondtam, a környezettudatosságnak az egyik példája, rengeteg kezdeményezés van, amivel a NuSkin a fenntartható megoldások felé megy. Nagyon-nagyon fontos neki, hogy a környezetre odafigyeljünk, és hogy ne terheljük meg a Földet. Tehát ezért is alakítottak ki a GrowWave technológiát, ami egy kontrollált mezőgazdasági termelés gyakorlatilag. El lehet érni ezekben a kis lila, nem tudom én, hengerekben mondjuk, kevesebb földterületen, jóval kevesebb víz felhasználásával, ugyanakkor mindenféle kemikália, rovarírtó, szennyezőanyagok nélkül egy nagyon-nagyon tiszta növényt lehessen termelni a nulláról gyakorlatilag. És ezt a tiszta növényt, bioorganikus növényt pedig felhasználja a termékekhez, és azok is egy nagyon-nagyon tiszta organikus növények vagy termékek lesznek gyakorlatilag. Nézzük a tudományt. Számomra a NuSkin sosem volt egy kozmetikai cég. Számomra ez egy lifestyle cég, egy életmód, egy gondolkodásmód, aminek nagyon erős a tudományos nem csak érdeklődéssel, mert azért kicsit több ez, amikor már 75 tudós dolgozik főállásban a laborokban, hanem igen, ez a szempont, tudományos szempont, vagy hogy mondjam. A tudósok rengeteget dolgoznak azon, hogy fontosan innováljanak, hogy a versenytársak előtt legyünk, hogy mindig újabb technológiákat és nagyon tényleg hatékony termékeket hozzanak létre. Például a cég, az innovációt, csak egy példát mondjak, megvette a LiveGene Technologies nevű céget, ami epigenetikán alapuló cég, és ennek a közös munkánk az eredménye pedig egy olyan age-lock technológia lett, ami szabadalmazhatott márka is egyben, miszerint az öregedésnek a valódi okát tudjuk kezelni sejtszinten, nem pedig a felszíni tüneteket próbáljuk elfelejteni, mint mondjuk lehet, hogy más cégek a piacon. Ez egy abszolút újdonság a bőrápolásban. A hatásminőségi folyamat pedig csupán csak azt garantálja, hogy minden egyes termékünk a lehető legmagasabb minőségben jut el hozzánk, bárhol is vagyunk a világon. A termékek évek óta egyre népszerűbbek, és mindezt úgy, hogy egy fillért nem költ a cég reklámokra. Se reklámra, se celebeknek nem fizet, ugyanis tényleg működnek a termékek, és amikor valami tényleg működik, az emberek anélkül, hogy dolgoznának vele, szívesen ajánlják másoknak. Ez így van, ez egy természetes dolog. A közösségi média kedvencei, ahogy itt is látjátok, egy mélytisztító maszkot a képernyőn, egy ajak megdúsító balzsam, az önbarnítógél például, vagy a fehérítő fogkrémünk, ami peroxidmentes, olyan kis apróságok idézőjelben, amik nagyon nagyszerű dolgok, könnyen meg lehet egy energikus poszttal megmutatni az embereknek az előnyeit, a jótékony hatásait, és még árban is nagyon hozzáférhetőek. Viszont, ami igazából megkülönbözteti a NuSkint a többi cégtől, versenytárstól a piacon, azok a szabadalmazhatott kisgépek. Ennek kapcsán a NuSkin többször is egymás követő években az világ első számú otthoni szépségápolási kisgépmárkájának lett, elnyerte ezt a díjat gyakorlatilag. Itt a képernyőn látszik a legújabb eszközünk, ez a LumiSpa. A LumiSpa az gyakorlatilag egy 2 perces öregedésgátló, arctisztító eszköz. Tehát, hogy tisztító is, nagyon tisztító, és arckezelő is egyben. Ugyanis amit csinál, hogy 2 perc alatt kitisztítja a pórusokat, összehúzza a pórusokat, ad egy szép ragyogó csillogást, sokkal feszesebb, feszesebb lesz a bőr, megelemeli a bőrt tőle, úgyhogy fantasztikus. Én nagyon-nagyon nekem az egy legjobb döntésem volt, hogy én ezt megvettem annak idején. A másik 2 gép pedig ott jobb oldalt lent, azok a galvángépek, ezek egy profi szalominőségű kezelést adnak a bőrnek, galvánárammal működnek, és lehet testre, hajra, arcra, mindenhova használni. Gyakorlatilag a NuSkin az létrehozta azt, hogy otthon is nekünk lehet egy mini kozmetikánk, ami bármikor hozzáférhető nekünk és a családunk számára. Az ilyen gépekre nagyon-nagyon nagy a kereslet, ha mi is így, és egyre nagyobb lesz, hogyha körbenézel magad körül, hogy mennyi minden van, hajvasaló, hajgöndörítő a házban, szakálvágó, hajnyíró, nem tudom még micsoda, akkor látod, hogy ez a kütyű felé megy el minden.
mert hogy tudjuk, hogy egyszerűbb, hatékonyabb, és megéri őket megvenni. Rengeteg hasonló készülék van a piacon, mi sokszor már megmutattuk, hogy miért ez a legjobb, ez rengetegszer elnyerte, sorra nyeri a díjakat is, hogy miért ez a legjobb. A LumiSpa, csak hogy egy példát mondjak, az első 18 hónapban, amikor kijött, már 2 millió darabot eladtunk belőle világszerte. Fantasztikus dolog. És akkor itt ezt elmesélem nektek, hogy a következő időszakban kijön még egy 4. gépünk is, ami pedig a 2 között lesz valahol, de az azonnali hatás, egyszer használ és azonnali hatásra fog koncentrálni, úgymond. Az egészség viszont tudjuk, hogy belülről kezdődik, az egészség és a szépség is, ezt a cég is abszolút aláírja, és ezt támogatja a Pharmanex termékekkel. A képernyőn látjátok a Nobel-díjas mérési elvre alapuló biofotonikus szkennerünket, ami gyakorlatilag meg tudja mutatni azt, hogy az általad elfogyasztott zöldség, gyümölcs és vitaminok milyen mértékben hasznosulnak, azaz milyen mértékben szívódnak fel a szervezetedben. Ugyanis nem az a lényeg, hogy mit eszünk meg, hanem hogy mi az, ami felszívódik. És pont ezért mi vagyunk az egyetlen cég a világon, aki pénzvisszafizetési garanciát tud adni a vitaminokra, hiszen objektíven meg tudjuk mérni, hogy működött vagy nem működött. És 3 hónapig szeded, amikor nem működik, akkor megmérünk megint, és amikor nem emelkedik a karotinoid szintje a bőrödnek, akkor visszakapod azt a 3 havi pénzt, amit ráköltöttél. Ezen kívül rengeteg az étrendkiegészítők, van egy vegán fehérjepor például, semmi adalékanyag nincs benne, csak vagy zöldségek gyakorlatilag, és ez még gluténmentes, cukormentes, és úgyhogy tényleg valami fantasztikus dolog. Nézzük tovább. Mi az, amit tudunk kínálni? Hát amit mondtam, hogy lehet egy kiegészítő jövedelem, lehet egy főállás, igazából mindenki megtalálja azt benne, amit szeretne. Hogyha te is elfoglalt vagy, és sok minden vagy, esetleg gyerekek mellől szeretnél dolgozni, úgy mint én, reggel 10 perc, délben 10 perc, este, amikor alszanak, kicsit több idő. Tehát be lehet ezt így abszolút osztani. Heti és havi bónuszokat kapunk, nagyon-nagyon szuper lehetőség ez, hiszen lehet, hogy még egy internetre van csak szükség, egy telefonra, okostelefonra és semmire másra. Na de oké, nézzük azt, hogy mit is kell csinálnunk. Nézzük azt, hogy mit nem kell csinálnunk először. A cég az mindent átvállal gyakorlatilag, ami alapesetben egy hagyományos vállalkozásnál teher lenne a vállalkozó számára, elindulva a termékektől, hogy azok olyan minőségben legyenek, úgy legyenek raktározva, minden előírásnak megfeleljen, a logisztikája, hogy eljusson a vevőhöz, bármelyik országban is van, a számlázás, tehát és még sorolhatnám, le is húzom ezt, hogy így lássátok egy picikét. Viszont mi az, amit mi csinálunk, nekünk az egyetlen dolgunk, használd, szeresd és oszd meg a tapasztalatodat. Teljesen egyszerű, és ennyi az egész gyakorlatilag, amit alapvetően már ma is csinálunk. Amikor elmegyünk egy étterembe, amikor elmehettünk, és tetszett, amit ettünk, beszélünk róla. Amikor elmegyünk moziba, tetszik a film, beszélünk róla, és ajánljuk az embereknek. Most annyi, hogy nem kapunk belőle, vagy nem kaptunk eddig jövedelmet belőle, de itt van rá esély. Itt például, amikor valaki elkezdi a munkát, akkor kap egy saját honlapot, egy saját applikációt, minden teljesen ingyen, és ezekkel az eszközökkel össze tudjuk kapcsolni a vevőket a céggel. Tehát gondold el, hogy te is biztosan már vásárolsz online, felmész éppen az adott weboldalra, ahonnan vásárolsz, megveszed szépen, kiszállítják neked, és készen van. A cég pedig, akitől vásárolsz, megkapja a jutalékot, vagy megkapja a terméknek az árát. Itt is ugyanez működik. Most képzeld el, hogy a te honlapodra mennek fel az emberek, megvásárolják, amit szeretnének, és mivel te kötötted őket össze a termékkel, ezért te fogod megkapni a bónuszt. Jó? Tehát nagyon-nagyon egyszerű. Ja, és azt még nem is mondtam, hogy gyakorlatilag teljesen mindegy, hogy most Magyarországon élsz, Belgiumban, Amerikában, mindenhol, vagy a vásárlód éppen hol van, mindenhol ugyanígy működik. Tehát nem kell neked ki sem menni a házból, hogy oda tud adni a terméket, hozzá se kell nyúlni a termékhez, úgyhogy talán még ez még egy nagyon jó pont. Na nézzétek, itt van a következő. A kompenzációs terv nagyon bőkezű, 3 fél évből van összegyúrva úgy, hogy az is, tehát rögtön az első naptól kezdve mindenki jogosult legyen mindenre. 38%-os árrésünk van, és a bónusz az
az 5-40%-ig terjed. Hogyha valaki úgy gondolja, hogy ő komolyabban szeretné csinálni, egy picit többet, picit jobban, és megtanítani másokat is, hogy hogyan legyenek vezetők, hogyan legyenek kisebb csapatok, vagy vásárlókörük, akkor plusz bónuszok is vannak. A kifizetés meg minden hetente kapunk jutalékot, illetve havonta is van egy összeg. Na most nézzük, hogy mennyiről beszélünk. Mennyi az annyi? Ezek átlagok, jó? Tehát ettől van, aki kevesebbet, van, aki jóval többet, de ezek átlagok, amit keresünk. Én a balról a 4. kis karikára hívnám fel a figyelmet, ez a brand reprezentatív szint. A brand reprezentatív, ez csak azért is nagyon fontos, mert ez körülbelül egy új emberke 1-3 hónap alatt elérheti, hogyha mondjuk száll rá 2-3 órát a naponta komolyan. Szerintem ez az egyik legfontosabb szint is, ugyanis hogyha innentől kezdve, és egyébként ez a $463, ez olyan 100-150 ezer forintnak felel meg, havonta. Ki nem szeretne ennyi plusz, nem? Pár óra munkával havonta. De munka, hangsúlyozom, de azért mégiscsak nagyon jó. Viszont ha ettől többet szeretnél, komolyabb vállalkozást, akkor csak annyit kell csinálni, hogy megtanítani a motivált, aki akarja azokat az embereket, hogy ugyanezt a szintet elérjék. Tehát, hogy te mi az, amit megcsináltál, ugyanazt megtanítod nekik is, hogy ők is elérjék ezt a brand reprezentatív szintet. Nyilván nem te egyedül, hanem csapattal segítünk és fogjuk a kezedet. Hogyha már 4 embert megtanítottál, akkor amellett, hogy már a jutalékod nagyon, nagyon jó kis komoly jutalék, tehát havi $500,000 körülbelül átlagban, amellett a cég megajándékoz téged egy ilyen sikerúttal is, ahova plusz egy főt elvihetsz, 2 ilyen sikerút szokott lenni, egy télen, egy nyáron, éppen most nagyon izgalmas desztinációkkal, éppen most Mauritiusra készülünk, képzeljétek el. A cég az nagyon hisz abban, hogy visszaadjunk, hogy tényleg, hogy visszaadjunk és segítsünk másoknak. Különböző kezdeményezések vannak, amik fenntartható megoldásokra vagy megoldásokat céloz meg, viszont még az alultápláltság, egy gyermekhalálozás nem olyan egyszerű megoldani, gyökerében elfolytani, addig ugye hát segítenünk kell, és adományoznunk ételcsomagokat. Ezt is a tudósok alakították ki, ezt az ételcsomagot, Vitamilnek hívják. Ez egy rizs és lencse étel gyakorlatilag, egy olyan kása. Semmi íze nincsen, én megkóstoltam, amikor Spanyolországban voltam a céggel, és viszont a különbség, hogy ez nem üres kalória, hanem a gyerekek agyának a fejlődéséhez szükséges vitaminok, ásványanyagok, nyomelem, minden benne van. És egy ilyen zacskó, amit ők fognak, nekik számukra egy havi ételt, tehát tápanyagdús, vitamindús ételt jelent. Na most, hogyha az a jó hírem, hogyha eddig abszolút nem érdekelt az üzleti lehetőség, de mondjuk ezt szeretnéd csinálni, mert emellé oda tudsz állni, vagy szeretnél, erre is van lehetőség, hogy kizárólag ezzel foglalkoz, senki nem fogja azt mondani, hogy kezjelekrémekkel is foglalkozni. Vagy, hogyha csak vásárolni szeretnél és segíteni egy-egy gyereknek, de mondjuk az üzlet annyira nem fogott meg eddig, akkor arra is van lehetőség. Körülbelül 5.000-6.000 forint, nem tudom most pontosan, egy ilyen ételcsomag, ami 30 napra elég egy gyereknek, és ezt lehet, szeretett szolgálatok elviszik a világ minden tájára, nem csak Afrikába, és gyakorlatilag már is tápláltál egy gyereket, és megmentetted a haláltól. Amikor valaki elkezdi a munkát közösen velünk, akkor egy nagyon-nagyon szuper pozitív közösségbe csatlakozik, nagyon jó a csapat, együtt dolgozunk, van egy szuper online képzési rendszerünk, tehát kéz a kézben megyünk, és nem hagyunk senkit úgy felett, hogy na most találja ki, hogy akkor hogy kell csinálni. Amit mondtam, kapsz több mentorod is lesz, egyéni mentorálásra, csoportos coachingra is van lehetőség, tréninganyagok, felvételek, mindenre, amit el tudsz képzelni. Megnézzük, hogy mi az, amit el szeretnél érni, és egy személyre szabott tervet készítünk, hogy mi az, amit kell tenned annak érdekében, hogy ezt el is érd. Hogy megtanuld ezt az új szakmát, hiszen ez egy új szakma. Nézzük az időzítést. Miért érdemes most csatlakozni a Nuskinhez a Nuskin szemszögéből? Hát, amit elmondtam, hogy a szépségápolási eszköznek a piaca, az meg fog 3-szorozódni. 2024-re eléri a 113 milliárd USA dollárt, fantasztikus, óriási növekedés lesz ez. A cég, látjátok, már jön egy 4. termékünk is nem sokára,
abszolút ott lesz az elsők között, úgyhogy ez a mi döntésünk, hogy ebből a nagy tortából mekkora szeretet, ha egyáltalán szeretnénk egy szeretet magunknak kivenni. Ez az egyik oldal. A termékekre mindig lesz kereslet, és mindig ott leszünk. Úgyhogy teljesen mindegy, hogy ki mikor kezdte el. A másik része, másik oldalról, hogy az emberek felismerték, hogy ők szeretnének dolgozni, szeretnének valami mást. Én is multiból jöttem, szerettem volna valami kreatívabbat, valami, amiben ki tudok bontakozni, amiben fejlődni tudok. És ez így van a többiekkel, más emberekkel is, teljesen mindegy, hogy mikor születtek. Úgyhogy nagyon-nagyon sok ember fog a következő években, évtizedben csatlakozni. Úgyhogy ez tényleg csak a mi döntésünk, hogy mit szeretnénk ebből kihúzni. Úgyhogy mire gondolsz te? Mi a te utad? Szeretnéd kipróbálni a termékeket? Szeretnéd őket megtapasztalni először saját bőrödön, megnézni, hogy milyen, és majd utána meglátod, hogy mi lesz az üzlettel. Szeretnéd esetleg őket ajánlani, és eladni másoknak adott esetben egy kis plusz keresett kiegészítés, vagy keresett kiegészítést szerezni. Esetleg látsz-e benne fantáziát, potenciát, hogy egy kockázatmentes vállalkozásod legyen, megmozgatott-e benned valamit, esetleg már meg is tudod, hogy ki az a barátod, akivel te nagyon szívesen együtt dolgoznál, mert milyen jó móka lenne együtt, és szeretnél belevágni. Bármi is a válasz a fenti kérdésekre, én azt kérlek, hogy aki meghívott téged, most az prezi után írjál neki egy üzenetet, írd meg, hogy mi a válaszod ezekre a kérdésekre, és ő segíteni fog neked, hogy a következő lépést meg tudjátok tenni, bármilyen is legyen az. A végén csak azokat a lehetőségeket fogjuk sajnálni, amelyekben nem fogtunk bele. Ez abszolút így van, és én ezzel az idézettel köszönöm szépen a figyelmet, további szép estét mindenkinek, és sziasztok!